Most megint visszafele tartok. A jel pozitív és igen erős. Látják, ahogy elfordul? Erőteljesen pozitív. Visszamegyünk, és negatív. Látják? Itt a határ. Látják, ott az első pont, ott a második, ott a harmadik, és ott van a negyedik. Az állatok elkerülik ezt a területet. A jószágok pedig nem legelnek errefelé. Itt tényleg van egy ismeretlen erő, ami, ahogy a kísérletek is kimutatták, negatívan befolyásolják az embereket. Megváltozik a pulzus, a szívverés. Nehezen kapunk levegőt, és elkezdünk izzadni. Na jól van. Nem ajánlom, hogy tovább maradjunk itt, mert már ez is káros. Gyerünk, menjünk innen. Menjünk innen egy normális helyre, ahol nem hat ránk ez az ismeretlen erő. Beszámolóját alátámasztja a közeli falu Sodnya egyik lakosa is. Amikor meglátta ajaját, elmondta neki, hogy ő is látta lezuhanni az UFO-t az ablakából, amely a helyszínre néz, és kevesebb, mint 182 méterre van. Délután 4-5 óra lehetett, amikor az édesanyám hirtelen felkiáltott, és azt mondta, nézd csak, ott egy golyó, egy gömbszerű valami száll az égen. Aztán azt mondta, biztos egy repülő csészeaj. És tényleg egy nagy, izzó vörös gömb lebegett ott. A gömb átrepült a sinek felett, és a völgy felé indult. Elment egész a Skudnya folyóig. Egyesek úgy vélik, hogy az orosz Rosszveli eseményhez hasonló esetek nyitották ki Pandora szelencéjét a Kapusztin jár felett. És ez vezetett ahhoz, amit egyesek egy légiháborúnak hívnak. A pilóták gyakran kaptak olyan parancsokat, hogy védjék meg a légterüket, és lőjék le az ufókat. Máskor az ufók kezdtek félelmetes támadásokba. Sok fejtörést okoztak az oroszok állítólagos légiharcai az ufókkal. Számos jelentést olvastam erről. Sokan vettek részt ilyen közelharcokban. Talán a legmeggyőzőbb bizonyíték arra, hogy a szovjet migek és az ufók harcoltak a Kapusztin jár felett, az egyik legünnepeltebb szovjet pilótától, Marina Popovicstól származik. A nemzeti hős és űrhajós Popovics azt állította, hogy szemtanúja volt a szovjet pilóták és az ufók csatáinak. Az egyik incidens 1964-ben történt egy szovjet légi kiképzés során. Alexander Kapagan volt a repülőszázad parancsnoka, és ő volt az egyik osztály repülőoktatója is. Egyszer épp egy kadéttal repült, amikor megtámadta őket egy UFO. Zuhanó repülésbe kezdett. Egy másik szigorúan titkos hadjáraton 1980. februárjában Popovics ezredes több azonosítatlan tárgyat vett észre az égen Oroszország fölött. 3 tűzgolyót láttam. A 3 fényforrás egy háromszöget alkotott, és láttam, ahogy elrepültek. Egy másik berepülő pilóta, Vyatkin Lev Mihajlovics ezredes is beleegyezett, hogy elmondja, ami vele történt. 1967. augusztus 7-én délután 6 óra 30 perckor Mihajlovics ezredes azt jelentette, hogy a levegőben egy ideig egy UFO tartotta fogva a gépét. Amikor balra fordultam, hirtelen fényt láttam meg felülről. Egy hatalmas lemezkorong vált, egyre fényesebbé, és csak annyi időm volt, hogy megbillentsem a gépet. De a gép szárnyát így is eltalálta a fénysugár. A gép megrázkódott. Olyan volt, mintha a fénysugár fényes pontokká vált volna. Meglepődtem, amikor a szerelőm azt mondta, Lev Mihajlovics, a gép szárnya izzik. Kiderült, hogy a gépen bal szárnya egy héten át fény lett a hangárban. Lemosták a szárnyat, és nem sokkal később abba maradt az izzás is. Mihajlovics ezredes azt hitte, hogy megtámadták. Vajon félt? Nem féltem, meglepődtem. Főleg az döbbentett meg, hogy egy fénysugár kemény is lehet, hiszen éreztem a lökést.
Bár ezután is érkeztek UFO-król szóló beszámolók civilektől és tisztektől is, a KGB eltusolta az ügyet. Elhallgattatta az embereket, és hírzárlatot rendelt el. Ugyanakkor hivatalos jelentéseket írtak az UFO-k tevékenységéről. Ezeket hívták a KGB kék aktájának. Az amerikaiak sohasem fogják ezt megérteni, mert a KGB-nél kellett dolgoznod ahhoz, hogy lásd, mekkora a hatalma. És Sztálin idejében hihetetlenül erős volt a KGB. Ezek a jelentések 20 évi kutatás eredményeit tartalmazzák. A KGB kék aktája az egyik legterjedelmesebb hivatalos okmány, amelyet bármelyik kormány valaha is kért az UFO-król. A KGB kék aktája egy 124 oldalas dokumentumgyűjtemény, amit 1990-ben adtak ki. Szerintem nem csak ennyi volt a KGB-nél, és ez nem csak az én véleményem. A kék akta szerint több ezren állították azt, hogy UFO-t láttak, vagy harcoltak velük, vagy látták lezuhanni őket. Mindegyik beszámoló részletes. A kék akta szerint 1990. március 21-én több orosz város lakosai Kapusztyintól nem messze ugyanazt az UFO-t látták este 10 és 11:30 között. A KGB ellenőrzést végző tisztje a következőt írta. Miután pontosabb információkat szereztünk, kiderült, hogy a közelben lévő városok lakosainak nagy része látott egy UFO-t, és többen 2 UFO-t is. Az egyik szemtanú szerint a tárgy egy fénysugarat bocsájtott ki, ami megvilágította a föld felszínét. Ha ennyi pletyka kering az UFO-król, a kormány előbb vagy utóbb megkérdi a hírszerzéstől, hogy mi az igazság. És a KGB létre kellett hozza ezt az aktát, amiben leírta, hogy mit láttak, vagy hogy mit véltek látni a szemtanúk. Vajon az 1990-es incidens egy katonai teszt eredménye volt, amit a Kapusztyinjárban hajtottak végre? Vagy ekkor is UFO-k jelentek meg? Ha a Szovjetunió nem hullott volna szét az 1990-es évek elején, a Kapusztyinjárban és környékén látott UFO-król szóló beszámolók a szovjetek titka maradt volna. Ma már másként működnek a dolgok. Ha az idősebb generációkkal beszélgetünk, még érződik a hatása. De ma már más a helyzet. A fiatalabb generáció más társadalomban él. Nagyobb szabadságuk van. Ez az új keletű szabadság tette lehetővé, hogy a műsor producerei hivatalos módszerekkel megszerezzék azt a szovjet katonai filmet, amelyet nem sokára megmutatunk. Az 50-es és 60-as években a szovjetek rakéta kilövései és irányított lövedéktesztjei sorra torkollottak tragédiába. Ezek vajon balesetek voltak? Vagy az UFO-k megtorló támadásai? Hallottam egy történetet, amit érdemes átgondolni. Általában nem érdekelnek a mitoszok, de azt mondják, 4 szovjet rakétát is felrobbantottak az idegenek kilövése előtt, mert állandóan leszették a repülőcsésze aljaikat. Ezt a felvételt 45 évig titkolták. Egy szovjet katona 1960. június 3-án Kapusztyinjárnál felvette 2 tűzgolyó alakú UFO-nak tűnő tárgy lezuhanásának következményét. Úgy tudjuk, a szovjet katonaságon és a KGB-n kívül még senki sem látta ezt a felvételt. 3 katonai tűzoltót látunk futni a tűzgolyó elől, ami a jelentés szerint még jobban kiterjedt, és az ezt követő órában további hatalmas robbanásokhoz vezetett. Úgy vélik, hogy az egyik tűzgolyó alakú UFO 3 kilövő állványon lévő szovjet rakétát tett tönkre. A másik pedig a rakéta üzemanyag raktárat találta el. Ezek csak néhány méterre voltak Citkurtól, a föld alatti kutatóintézettől. Az állítólagos UFO-k elszenesedett maradványait gyorsan Citkurba küldték. Tekintsen úgy a Földre, mint egy fejletlen kolóniára.
És amíg az Egyesült Államok és a Szovjetunió más területekért folytattak politikai háborút, az idegenek a természeti forrásainkat akarták, és ugyanazokkal a módszerekkel harcoltak a földért, mint az államok és a Szovjetunió a második világháború után. Hogyan tudták ennyi éven át eltitkolni ezeket az eseményeket? Sztálin idejében és közvetlenül utána minden tilos volt. Nem volt szabad ilyesmiről beszélni. Sztálin idejében börtönbe zártak volna ezért. Van-e logikus magyarázat az UFO-król szóló történetekre és a nemrégiben felfedezett bizonyítékokra? Vagy valóban furcsa és megmagyarázhatatlan dolgok történtek Oroszországban? Az egyik legnagyobb amerikai lap újságírója szerint igen. 2005 májusában azt a hírt kapta a Los Angeles Times moszkvai irodája, hogy egy tó 3 órányira Moszkvától egyszerűen eltűnt. Elmentünk, mert azt hallottuk, hogy egyszerűen eltűnt. De eleinte nem akartam utána járni a sztorinak, mert egy tó nem tud csak úgy eltűnni. Kim Murphy néhány nap múlva ellátogatott a helyszínre. A beszámolóját a 2005. május 27-i szám címlapján hozták le. Amikor odaértünk, csak egy hatalmas lyukat találtunk. Az egyetlen szemtanú, aki látta, mi történt, azt állítja, hogy amikor a tóhoz ért, egy hatalmas vízörvényt látott. Olyan volt, mint amikor lehúzzuk a WC-t. A víz csak körbe-körbe forgott, aztán egyre kevesebb víz volt a mederben, míg teljesen el nem tűnt. Az eltűnt tavak, az égen látott tüzes golyók és az állítólagos szivar alakú UFO támadások miatt Oroszország ma is a hihetetlen rejtélyek országa. És mivel még mindig szigorúan titkos munka folyik Kapusztinjárban és Citkurban, lehet, hogy a bázis még mindig célpontja az UFO támadásoknak. Az egyik kutató szerint 1989-ben is lezuhant itt valami, és az 1997-ben Lengyelországban lezuhant tárgy roncsát is a Kapusztinjárba vitték elemzésre. Az akkori orosz elnök Vladimir Putyin politikai intézkedései miatt néhány nyugati ország azzal vádolta a kormányát, hogy megint le akarják engedni a vasfüggönyt Oroszországra. Napról napra az emberek jobban aggódnak, hogy Putyin kormánya sokkal önkényesebb, mint amilyen Jelciné volt. Már nem olyan könnyű információkat szerezni az oroszoktól, az UFO-król, mint régebben. A titkokat nem olyan könnyű megőrizni egy nyílt társadalomban. Putyin a KGB embere volt. Látta, ahogy értékes információk és technológia kerültek magánkézbe. Ezért lezárta az országot, és az UFO-król sem ad ki információt. Épp hogy csak megkarcoltuk az orosz Roswell-övező rejtély felszínét. És talán csak hosszú évek múlva derül ki ezeknek a föld alatti laboratóriumoknak az összes titka. A különös események rendkívüli bizonyítékokat igényelnek. Hiszem, ha látom.